És kacsacsőrű emlős, nem. Majdnem oroszlán, nem mosómedve, kérlek szépen, karakál. Karakál. Olyan picik, azt hiszem kereken egy hetesek most? Négy naposak. Négy naposak és 400 gram. Na, 400 grammosak. Cirmeminátorok. Megérezzük a mama szagot, és utána egyből bepörgünk, figyeld meg. Még nincs nyitva a szemük. Nem, majd az jövő hétvégére, 10 napot, ha nyírjuk a szemük. Sivatagi cicák. Így van, sivatagi hiúz. Más néven. Hát ez cica. Hát, csak XXXL-es, és nem igen. A kínai változatból. Ennek az állatnak, ebből egy kifejlett darabnak egy husky is ebéd. Meg egy ember is. Meg igen, azt megtudtuk, hogy egy 150 centi alatt az embert is idének nézi, prédának. Meg, most nyugodtan. Fogjál már rá kicsim, úgy csatlakozik. Gyárlóérkeznek kék törő közé, igen. Hát ezek jó házőrzők, csak az a baj, hogy nem csak a házat őrzik, hanem tehát, ők mindent elintéznek, nagyon durvák. Urex, jó reggelt! Hát azt mondta az ismerős, akinek van itthon Magyarországon ilyen, ezért ehhez tartási engedélyeket. Hopp, elkezdett picit nyílni a szeme. Tehát már látod? Figyeld! Egy picit a most szeme sarka már kicsit kezd kinyílni, még a végén fényt kap az agya. Hogy hívják? Kirézsz, hogy úristen, pont itt. Na mindegy. Azt mondta az ismerős, akinek van itthon Magyarországon ilyenje, hogy náluk van két francia bulldog, és azt a karakán minden nap megpróbálja a rácsonát áthúzni, meghívni vacsorára. Nézd meg ezt a mancsot, ott a cuszlista brigád meg alatt. Nagyon cuki. Igen, ügyesen tankolt, csak levegőt is kéne beleengedni időnként a bacumiba. Úgy izgalmasabb. Úgy jön is. Igen. Lehet, hogy most már rákapott, de ügyesen eszik, és tényleg nyílik a szeme. Próbálkozik vele. Az egyik szem elkezdett tényleg kinyílni. Nem akármilyen pillanatot csinálunk. Ez egy jócskán fejlettebbek egyébként négy naposan, tehát ha azt nézed, korarányosan egy házi macskához képest, a házi macskának a négy napos kölykehez képest sokkal-sokkal maga tehetetlenebb. Igen. Tehát azért is etetem külön őket, tehát azért van az, hogy az egyik itt van ebbe a dobozba, a másik abba, mert a másik majd nyakamba lenne. Hoppá! Jól van. Ott látom a bajosodon. Most lesz nekem, jaj. Ezek a körcs, a karmokat. Oda néz, fia, hogy kim van. Az. Ereszti a karmait. Ezt négy naposan. Válaszolok közben a kérdésetekre, békében. Igen, karakálok. Az van, hogy ők egy magántenyésztőnél születtek. Tehát nem állatkerti állatok. És az előző alom nevelése alatt lett véletlenül vemhes. Amikor elhagyták az almot, akkor azonnal szült az anyjuk, és azt mondta, hogy még egy ilyen kört már pedig nem, és azonnal kirakta őket a hidegbe. Tehát és ugye nyilván hát a gazd ilyenkor azonnal ugrott, összeszedték a kicsiket, és áthozták ide Dömösre béranyáskodni, úgyhogy itt lesznek addig, ameddig önállóan nem esznek, és utána azonnal mennek vissza. Ugye ezt pisiltetni kell ám, tehát utána, miután a... Amint ugye a papát büfisztetni. Tankolás meg volt, itt te még nem vissza tankoltál. Is csukta a szemét, nézzétek. Ez másik te. Konkrétan a legelső próbálkozásával találkoztunk az előbb kamerával. Az volt, amelyiknek nyílt a szemben. Ja, az volt, az a másik. Bocsánat, hát, itt meg volt a cserélve. Itt megpróbálja. Elfeledkeztem, annyira elvők itt alélva a kicicáktól. Kicita? Szabi karakál. Cica minától. Sivatagi hiúz. Hát adanéz. Tehát harapám konkrétan. Négy naposan ment meg komolyat. Igen. Ott meg közben megindult a Szaratoga fadművelet. És akkor jön a... Így kell pisiltetni, tehát ez... Mi az anyja is nyalogatja. Igen, tehát gyakorlatilag az van, igen, hogy mutter is nyalogatja neki így. Jutkes ilyen old school verzióval papírzsebkendővel oldja meg. Minden másodiknál van nagyjából kaki. Hát, másik, harmadik. Jól van. Hát igen, hogy nekik is kíván meg. Külön mértékig hasznosítja a szervezetük, hogy... Alig enged ki valamit igen, magából. Az van, hogy beleönte 100 milli ízét anyatejpótlót, ebből kap 70 milli pisit. Ja, szerintem végeztünk, nem kéri tovább.
Citeszás Barbie, engedélykötele, bés. Veszélyes, közepesen veszélyes állatnak számít. Tehát engedélyköteles, nem egyszerű, nagyon sok minden kell hozzá. Itt ugye béranyasság van, és itt ugye minden engedély megvan arra, hogy, igen, mint hogy a béranyagvédelmi mentőhelyként mi gyakorlatilag föl vagyunk közepesen veszélyes állatoknak a fogadására készülve. Tehát, hogyha most itt Magyarországon találnának elárult hiúzt, és pont ide akarnák hozni hozzánk, akkor annak se lenne semmi akadálya. De tekintettel arra, hogy a vaddisznó is közepesen veszélyes állatnak számít a hazai jogrend szerint, így nekünk a vaddisznókra is külön papírunk van. Tehát azokra is muszáj volt. Igen, ezt tudom, hogy az is megvan. Killer mancsok. Az nagyon durva az a mancs. Úristen. Levegőt is engedjünk abba a cumiba, mert akkor jön belőle a tej. Hiszik-e? De majd ő tudja. Hát nőstény, biztos, hogy jobban tud mindent. Morgott egyet. Ez ott a véleménye. Milyen tejet kapnak, kérdezik? Ez Royal Canin anyatejpótló. Tehát ez direkt ézeknek a jószágoknak való anyatejpótló. Ez spacey. Hát, ugye ezt le itthon lehet kapni, boltban lehet kapni. Jó, igen, de hogy, tehát, hogy nem fejtünk meg egy anyát sem. Nem, tehát most ezt nem lehet kecsketejezni. Tehát mondjuk egy vaddisznót, az kecsketejjel nevelünk föl. Őzett dettó szintén, mókust is. Mondjuk, igen, tehát mondjuk a denevért inkább ezzel. Na, tessék, tied. Mind a kettő nőstények? Nőstény mind a kettő, igen. Mennyire aranyosak már? Ups, ez kakár is nagyszerű. Amúgy aki felneveli, az persze, tehát ez ilyen maradna velünk, tehát izében, tehát a... Csak hát az a baj benne, hogy itt nálunk ennyi madár mellett reménytelen dolog ez, tehát most gondolj bele, hogy ez egy kiszaladna tituk a kert, és behozna egy gólyát. Hoztam, tituk! Igen. Ez nem lenne vicces. Hát csókolom, te nem vagy most valami nagy vitéz ebbe a dologba. Jó, most is húztál egy adagot, de azért ez kevés lesz szám neked. Utána meg hisztizés lesz. Két etetés között. Rárapott? Az ujjamból szeretne szopni, tehát úgy döntött, hogy az jobb. Hiúz, nem juhász. Sivatagi hiúz, karakál. Na? Ezt elengedjük most ezt a dolgot, vagy még küzdesz? Jó reggelt minden olyan érkezőnek közben, csak... Na? Itt túl ki hangja van. Az állatkerti törvénybe írt méretű kifutó kell hozzá, olyan falazással, alappal, rácsozattal, mindennel. Ez egy nagyon elszánt némber. Igen, kell hozzá megfelelő állatkerti szakorvossal levő ilyen szerződés, vagy hogy mondjam, tehát ellátási. Igen, ki az, hogyha valami baj van vele. Igen, tehát megtett. Egyrészt biztosítani kell a szökésbiztos tartást kell biztosítani. Tehát, az a legnehezebb. Hát nálunk is, figyelj, ide körbe a kert körül, ezért van 2,30 méter fal, tehát... Azért egy ilyen cicuka, hát ilyen 3-5 ezer euró környékén van, igen. Úgyhogy ez most béranyaság, ha majd eladók lesznek, visszamennek külföldre a tulajdonosokhoz, és aztán az majd eladja őket. És én meg itt fogok pityeregni, hogy elvitték a babáimat. Van. Azért nincsenek a mamájukkal, mert a mamájuk kidobta őket. A mama nem akarta. Hát konkrétan szülés után kilettek rakva. Megetette őket, meg tankolta őket az anyjuk körülbelül 2-3-szor, ami nagyon hasznos és jó dolog, meg a föcsütei bennük van. Na mi van? Van pocak. Van pocak, nem kapsz többet, babám, mert nem vagy te most annyira jó kuncsaft. Kezedet, azt igen. Igen. Hogy próbálkozik még. Na, itt alszanak a kis karakálok, akiket etettünk még az előbb, ugye most már csak a
dobozokon ja, keresztül ilyen. Tudom. 30 fokra vannak fűtve, tehát annyira vannak inkubálva infrapanella. Ez nekik itt állandóra van rakva, ők most alszanak 3 órát, és 3 óra múlva megint igen, konkrétan kezdődik úgy előre ugyanaz a művelet, és az éjjel-nappal. Igen. Tehát itt most Dömösen nincs igazából hosszú alvás, hanem 2,5 óránként kelés, tejmelegítés, etetés, pisi, kaki, aztán alvás, aztán kezdődik előről. Ja.